A járvány okozta kényszerszünet után február 4-én ismét gyermekzsivajtól volt hangos a Szőnyi Petőfi Művelődési Ház, hiszen a régi kedves hagyományt ápolva ezen a napon ismét minden a medvéről szólt. Ezúttal Mackó farsangra várták a gyerekeket, a zenés rendezvényre a szokásos módon egy plüss mackó volt a belépő. Kifordítom, befordítom, mégis bunda a bunda, ihaj bunda, csuhaj bunda, mégis bunda a bunda, ihaj bunda, csuhaj bunda, mégis bunda a bunda. Medvés dalokból nem volt hiány. A népes közönséget, bölcsiseket, ovisokat, valamint a máltais fiatalokat a Napvilág zenekar interaktív zenés műsora szórakoztatta. Mi vagyunk a Napvilág zenekar, 2019-ben jött létre. Három taggal működik jelenleg, Szladik Tibor harmonikával, harsonával és furujával. Teszi színesebbé a koncertjeinket, Maloványi Laci gitáron játszik, én pedig a bábokkal és az énekszóval teszem színesebbé a gyermekeknek a mindennapjait. Táncoltak a kiskezekben a mackók, a kicsik pedig fennhangon énekelték az ismert dallamokat. Főként a néphagyományainkból válogattunk így a Gyertyaszentelő Boldogasszony napjához kapcsolódóan, a medvéről hoztunk nekik főként dalokat. Ír meg, dör meg a medve, nincsen neki jó kedve. Alhatnék, mert hideg van, jobb most benne a barlangban. Az óvodások jól ismerik a népi hiedelmet, miszerint ha ezen a napon a medve kijön a barlangjából, s meglátja árnyékát, visszabújik és alszik tovább, tehát messze van még a tél vége. Ha azonban az idő borult és nem látja árnyékát, a közelgő tavaszt előrejelezve kint marad a szabadban. Minél inkább havazik, annál inkább hull a hó. Minél inkább hull a hó, annál inkább havazik. Hull a hó és húzik, mici mackó fázik. Hull a hó és húzik, mici mackó.